a szöveggel nem lesz baj, másodikos forró. Szóval és az. Jaj, most nagyon jó kedvem van, mert most jó helyen vagyok, majd déltől lesz. Akkor is jó helyen. Nem kell mindenfele. Jó, az nem a kérdés. Jó. Csak 7 percig tudok szép arcot. Akkor induljál. Na, jönnek a gergőkelyek ide hozzátok, azt úgy mentek? Tegnap voltak. Igen. Várjál fel. Nem mennek a Rózsivonához? De biztos, hogy mennek. Csak nem együtt lesz az indulás. De mi megyünk a Tibikéjekhez. 7 kiló a gyerek. Na. Pontosan. Szeptember 27-én. Na, azt mondtam, hogy én Megjelent a mi Urunk üdvözítő kegyelme minden embernek. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az ő egyszülött fiától, a mi Urunk Jézus Krisztustól. Amen. Foglaljatok helyet, és egy olyan éneket énekeljünk, amit nagyon rég nem, vagy ritkán szoktunk énekelni. 47. Zsoltárunkat keressük ki, már az ige üzenetére is készülünk ezzel. No, minden népek, örvendezzetek, és tapsoljatok Istent, áldjátok, pattogósan, bibliaórán szoktuk énekelni időről időre. Most először énekeljem én el, vagy együtt eljátszuk? Vagy eljátszott Bezsény nekünk? Jó, oké. Én azt terveztem, hogy mindegyik versével énekeljük, és az első verset pedig gyakoroljuk, de akkor én eléneklem először, jó? Így a kapella, és akkor talán majd a játékban is segít ez. No, minden népek, örvendezzetek, és tapsoljatok, Istent áldjátok, szép hangossággal és nagy felszóval. Mert az Úristen nagy felségében, ő királysága és nagy országa, kiterjed messze ez egész földre. Ez lenne a normális ritmus, és egy kicsit ilyen pattogós, középkori hangzása van ennek az éneknek, az üzenete nagyon jó. Próbáljuk most egy kicsit lassabban, hangszeres kísérettel egymás után énekelni, és a végére bele fogunk jönni. No, minden népek, örvendezzetek, és tapsoljatok, Istent áldjátok, szép hangossággal és nagy felszóval. Mert az Úristen nagy felségében, ő királysága és nagy országa, kiterjed messze ez egész földre. Hatalmunkba vett nagy sok népeket, és meghódoltat sok pogányokat, mi nékünk végre ő nagy ereje. Minket
ő felvett örökkévé tett, nékünk engedte ő kegyessége, Jákobnak tisztétkét igen szeret. Íme az Isten szépen felmegyen, nagy vigasságban, trombita szókban, Úrunk felmegyen nagy dicsőségben. Énekeljetek az Úristennek zengő verseket, szép énekeket, nagy királynak, mint mi Úrunknak. Ő néki minden jól énekeljen, mert minden népek néki engednek, királyi székben ül nagy kegyesen. Nem ott tartunk szerintem. Akkor előről a 4. verszakot. Ő néki minden jól énekeljen, mert minden népek néki engednek, királyi székben ül nagy kegyesen. A fejedelmek ő hozzágyűlnek, mint Ábrahámnak Istenét áldják, alázatosan néki szolgálván. Ez erős Isten Úr mindeneken, népét megőrzi és jól vezérli, nagy dicsősége, melynek nincs vége. Ez erős Isten Úr mindeneken, népét megőrzi és jól vezérli, nagy dicsősége, melynek nincs vége. Hát Istennek hála a gyülekezet kitartásáért és hosszú tűrőséért. Nem baj, hogyha néha egy kicsit megerőltetjük magunkat, és úgy gyakorolunk az énekekben. Most hajtsuk meg fejünket, és úgy fohászkodjunk, imádkozzunk. Ami Isten tiszteletünk, ünneplésünk további megáldása és megszentelése jöjjön az Úrtól, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök és igaz Isten, tőle szálljon ránk áldás és kegyelem. Úr Jézus annyira jó, hogy nem kell mindennek tökéletesnek lennie. Az éneklésünk, a megérkezésünk, a létszámunk, a kész voltunk mellékes, mert te a szívet nézed, a szívünket nézed, hogy mi van abban, mi hajt bennünket, és mi hív bennünket. Urunk, nem tudjuk pontosan, hogy miért vagyunk itt, de valamiért itt vagyunk, és kérünk téged, hogy most szólíts meg így bennünket, ahogy itt vagyunk, abban az állapotban, amiben vagyunk, és kérünk segíts, hogy tudjunk egészen rád figyelni most még, újra,
hogy az, amit mondasz, az valóság legyen az életünkben. Köszönjük ezt a közösséget, hogy itt lehetünk a Te nagy nevedért. Amen. Hallgassátok meg Isten igéjét, amint szól hozzánk Máté evangéliumából. Máté evangéliumának 2. fejezetéből, 2. fejezetnek első 12 verséből, így szól hozzánk Isten igéje, a napkeleti bölcsek történetét hallgassátok. Amikor Jézus megszületett a judeai Betlehemben, Heródes király idejében, íme bölcsek érkeztek napkeletről Jeruzsálembe, és ezt kérdezték: hol van a zsidók királya, aki most született? Mert láttuk az ő csillagát, amikor feltűnt, és eljöttünk, hogy imádjuk őt. Amikor ezt Heródes király meghallotta, nyugtalanság fogta el, és vele együtt az egész Jeruzsálemet. Összehívatta a nép valamennyi főpapját és írástudóját, és megkérdezte tőlük, hol kell megszületnie a Krisztusnak. Azok ezt mondták neki: a júdeai Betlehemben, mert így írta meg a próféta. Te pedig, Betlehem, Júda földje, semmiképpen sem vagy a legjelentéktelenebb Júda fejedelmi városai között, mert fejedelem származik belőled, aki legeltetni fogja népemet, Izraelt. Ekkor Heródes titokban hívatta a bölcseket, pontosan megkérdezte tőlük a csillag feltűnésének idejét, majd elküldte őket Betlehembe, és ezt mondta: menjetek el, szerezzetek pontos értesüléseket a gyermekről, mihelyt pedig megtaláljátok, adjátok tudtomra, hogy én is elmenjek, és imádjam őt. Miután meghallgatták a királyt, elindultak, és íme a csillag, amelyet láttak feltűnésekor, előttük ment, amíg meg nem érkeztek, és akkor megállt afölött a hely fölött, ahol a gyermek volt. Amikor meglátták a csillagot, igen nagy volt az örömük. Bementek a házba, meglátták a gyermeket anyjával, Máriával, és leborulva imádták őt. Kinyitották kincses ládáikat, és ajándékokat adtak neki, aranyat, többnyént és mirhát. Mivel azonban kijelentést kaptak álomban, hogy ne menjenek vissza Heródeshez, más úton tértek vissza hazájukba. A 2. és 3. verset szeretném kiemelni üzenetképpen, és ezt kérdezték, mármint a napkeleti bölcsek: hol van a zsidók királya, aki most született? Mert láttuk az ő csillagát, amikor feltűnt, és eljöttünk, hogy imádjuk őt. Amikor ezt Heródes király meghallotta, nyugtalanság fogta el, és vele együtt az egész Jeruzsálemet. Kedves testvérek, a 3 királyok történetében az a nagyon mulatságos, hogy nem is királyok voltak, nem is biztos, hogy 3-an voltak, és nem lehet tudni, hogy kik voltak, de amúgy minden egyéb biztos. Az ő megjelenésükről tulajdonképpen csak Máté beszél az evangéliumok közül, és nem is tűnnek fel máskor, tehát nem hallunk róluk később, tehát itt az utolsó pillanat, amikor hallunk róluk a 12. versben, aztán egyszer csak eltűnnek, habár az Ószövetségben van róluk egy rövid profécia arról, hogy majd eljönnek napkeletről imádni az Isten egyszülött fiát, de ezen kívül semmi. Ahogy az adventi felkészítő alkalmon Kertész Dániel testvérem is mondta, azért ezek a bölcsek nem igazán Isten hívők voltak, ők egy pogányok voltak. Mondhatnánk, hogy olyan ez, mint hogyha az Isten házában feltűnne néhány drogos, egy természetgyógyász, esetleg a Nőklapja magazin horoszkópjának a szerkesztője. Tehát ilyen szinten álltak ők, legalábbis vallási, teológiai értelemben Izrael istenével, és ugye Jézus Krisztussal. Ők egy abszolút pogányok voltak, és egyébként a zsidók számára abszolút elítéltek
kellettek, tehát a mainstream, a kemény vonalas hívők és egyház szempontjából ők elítéltek és pogányok voltak. Persze mi már itt a betlehemes játékokban ugye ilyen különös szentséget, meg tudományt, meg misztikumot tulajdonítunk nekik, de valójában ők teljesen a pogány világból érkeznek az asztrológia felhasználásával, amit ugye tudjuk, amiről az ige is mondja, hogy azzal mi ne foglalkozunk, tehát csillagokat ne kövessünk, meg csillagokra ne hagyatkozzunk, de teljesen mindegy, Isten még ezt is fel tudta arra használni, hogy az ő dicsőségét megszerezze, illetve arra, hogy valakik pogány módra bekerülnek mégiscsak a Bibliába, és évezredeken keresztül beszéljünk róluk. Nagyon érdekes, ugye abban a 2 versben, amit felolvastam, egyszerre szerepel egy kérdés, hogy hol van a zsidók királya? Hol van a király? És utána a szöveg úgy fogalmaz, hogy és Heródes király azt mondta, hogy. Ez egy ellentét. Hogy akkor most ki a király? Hát nem ott van a szemük előtt a király? És tudjátok, akinek Jézus nem király, annak ez nyugtalanságot okoz. Azt olvastam, hogy nyugtalan lett Heródes, és egész Jeruzsálem. Nyugtalan lett, hogy valami történt, eljött a király, de ki is ez valójában? Mert hogy ha valaki más a király, én vagyok a király, az életem királya, akkor jön egy trónbitorló. Akkor Jézus nem más, mint valaki, aki el akarja venni az én dicsőségemet és uralmamat. Ugye tudjuk, hogy Heródes Krisztus előtt 40, már aki elolvassa ugye a Wikipédián, azt tudja, hogy Krisztus előtt 40-től Krisztus után 4-ig uralkodik. Ugye Heródes király, és hát római segítséggel jut hatalomra, tehát nem is nagyon a nép kedvence volt ez a király. Ugye a felmenői elég zsarnok uralkodók voltak, és látjuk majd később, hogy hát ő se a nép kedvence, miután elég sok gyermeket megölet, ugye Judeában. 4-ig uralkodik, és egyébként nagy pompával, nagy fényűzéssel uralkodik, és hát ez is kicsit kivívja a nép ellenszenvét, hiszen mégiscsak egy római uralom alatt vannak. De hát összeül a tanács, a király összehívja a tanácsot, egyébként ez ugyanaz a tanács, aki majd el fogja ítélni Jézus, persze akkor már Heródes nem király, vagy nem ez a Heródes király. Ugye ugyanez a tanács az, aki megkérdezi majd, hogy te vagy-e a zsidók királya. Persze tudjuk, hogy Poncius Pilátus is megkérdezi ezt, de tulajdonképpen akkor sem kapnak majd választ. És most sem kapnak rá választ, hogy kicsoda Jézus. Mert igazából nem azért érdekli őket, mert Jézus érdekli őket, hanem a hatalom érdekli őket. Ugye azt szoktuk mondani, talán történelmi ismereteitekből emlékeztek arra, hogy a királyok mindig is féltek egymástól. Rivalizáltak egymással. Persze időnként diplomáciai érdekből találkoztak és megegyeztek, hogy közösen majd leigáznak egy valamilyen idegen népet, de jellemzően féltek egymástól, hiszen attól féltek, hogy na hát ez a másik király, ez velem egyrangú, ez az én hatalmamat akarja. És testvérek, ennek a üzenetnek, vagy ennek az igének a mai üzenete, ebben benne van az, hogy a bennünk lévő király, az tart Jézustól. Ugye volt nagyon régen, nem annyira régen, a Sziget Fesztiválnak egy reklámja, és ennek volt a szlogenje, hogy na ki a király? Most meg kellett néznem ezt, ahogy készültem az igehirdetésre, és kicsit olyan kommersz, olyan bárgyú ez a kérdés, hogy na ki a király, de valójában mégiscsak
ez a legfontosabb kérdés, hogy ki a király a te életedben. Sokszor felvetődött adventben is a kérdés, karácsonyban is a kérdés, hogy kicsoda neked Jézus, mert az határozza meg a karácsonyodat, és tudjuk, hogy ugye az a helyes válasz, hogy ő a király. De tudjátok, Jézus nem lehet úgy király, hogy valaki ül a trónján. És jellemzően ugye mi vagyunk azok. Talán emlékeztek arra a videóra, ezt sokszor fiataloknak lejátszottuk, de itt az idősebbek is biztos ismerik azt a keresztény játékot, vagy azt a kis színdarabot, amiben ugye megtér az egyszeri hívő, és azt mondja, hogy Jézus, te vagy a király, és most már ülj az életem trónjára. És egy ideig talán még valamiféle alázat is van az illetőben, aki átadja a trónt Jézusnak, mint királynak, de aztán csak oda furakodik, csak oda dugja a hátsóját, hogy Jézus, mégiscsak visszaülnék a trónra, ezt nem is így kéne csinálni, ahogy te mondod. Hát ezt te nem gondolhatod, ezt nem akarhatod, Jézus. És akkor egyszer csak Jézus feláll, kipattan az életnek a trónjából, és azt mondja, hogy jó, akkor most ki irányít? Még mindig én, vagy még mindig te? Most ki a király? És az az igazság, hogy a szívünk mélyén a bennünk lévő király, ha megtértünk, ha nem, még mindig meg akarja ölni Jézust. Az óembered, az óemberi királyod meg akarja ölni Jézust ma is az életedben, mert féltékeny rá. És hogyha nem Jézust, akkor úgy, ahogy ez a király, Heródes, ugye nem Jézust öleti meg, tudjátok, hogy miután fél a gyermektől, ugye minden elsőszülöttet, fiatal gyermeket megölet ott a környéken, és a szent családnak menekülnie kell. És mi is ezzel próbálkozunk, hogyha nem Jézus a király az életünkben, hanem mi, akkor annak más szenvedi meg a következményét. És bizony egy nagy felfordulás lesz, ha nem Jézus a király, mert ugye a nép tudta, hogy Heródes egy erőskezű uralkodó, de aztán a rómaiak beavatkoznak, és Heródest is leteszik a trónról, amikor Jézus 4 éves. És nem lesz jó vége. Tehát nem éri el Heródes azt a célt, amit el akar érni. Nemhogy nem lesz egyeduralkodó, hanem azt a királyságát is elveszi, ami eddig volt. Ugye talán emlékeztek, hogy Jézus, amikor Poncius Pilátussal beszél, akkor Pilátus mondja neki, hogy nem tudod-e, hogy hatalmam van arra, hogy téged keresztre feszítesselek. És Jézus mondja azt, hogy nem volna felettem hatalmat, hogyha az Istentől nem kaptál volna. Tehát nem arról van szó, hogy nincs helye a világi hatalomnak és uralomnak Isten országában, hanem hogy az mindig alacsonyabb rendű Jézus Krisztus hatalmánál. Van hatalmad dolgokra neked is az életedben. Van bizony hatalmad arra, hogy dönts a dolgait felől Isten szerint. De tudd, hogy az a hatalom honnan származik. És milyen érdekes, hogy ez is mennyire bennünk van, amit Heródes mond, hogy majd fogom őt imádni, de előbb még uralkodok egy kicsit. Menjen más! Imádjátok most ti őt! Hányan lehettek most karácsonykor így otthon, hogy menjenek mások a templomba? Imádják őt helyettem, majd fogom imádni, majd ha nyugdíjas leszek, majd ha ráérek, majd ha nem lesz ennyi dolgom. Egyelőre az én hatalmam a lényeg, az én királyságom. Nekem nem mondja már meg senki, hogy mit csináljak. Ugye ebben van közöny, és van ellenségeskedés, és ellenségesség, és ez szemben áll a bölcseknek az őszinte keresésével. Ugye érdekes ez, hogy a régóta templomban ülő, és a kereső ellentéte. Heródes azt mondja, hogy én itt vagyok a tűz közelében már mióta. Én tudom a törvényt, itt vannak a tanácsnokaim, előveszik nekem az írásokat bármikor, én fogom imádni, mindennel tisztában vagyok,
de nincs benne szívbéli vágy arra, hogy a messiást megtalálja, mert félti a hatalmát. És így lesznek az elsőkből utolsók, és utolsókból elsők. Mert ahogy az imádságban elhangzott, az Istennek nem az számít, hogy hol ülsz, hanem az számít, hogy mi van a szívedben. Mert a szíved meg fogja határozni a cselekedeteidet. És persze világi gondolkodás van a Heródes fejében, nem ugye nem csak ő, hanem a környezet, és később és máshol olvassuk, hogy hát nem lehet a messiás egy ilyen családnak a sarja. Ugye megint arról van szó, amiről tegnap is beszéltem, hogy Jézus nem az, akit elképzeltek maguknak. Nem lehet ilyen alacsony származású, hogy nem, de az ácsfia ez. Mi jó származhat, ugye, ebből a tartományból, ugye mondják, ugye végül Názáretben nő fel Jézus. Mi jó származhat Názáretből, amikor mondják, hogy onnan érkezik. És ezzel szemben vannak azok, akiknek Jézus király. Ugye hallottuk, tanultuk a felkészítő alkalmakon, hogy ez a tömjén, az arany és a mirha, ez nem túl bababarát ajándék. Ezeket nem azért hozzák, mert de nagyon szüksége volt erre a szent családnak, hanem ezek annak a kifejezései, hogy mi alattvalók vagyunk. Hogy az, ami a miénk, az a királyé valójában. És ezt egyébként minden királyságban mindenki tudta, hogy ha a király kelt az országban, és azt mondta bárkinek, hogy na, az enyém, akkor azt oda kellett adni. Tehát itt nem volt kérdés, hogy jaj, akkor felvásárlás, meg kivásárlás, meg akkor valami ellenszolgáltatás. Nem. A királyé minden az országban. Ez olyan kicsit ahhoz hasonlít, mint az állami kisajátítási jog. Tehát az államnak van kisajátítási joga, de jellemzően valami ellenszolgáltatást ad manapság, ha ilyen történik. Nem nagyot, tudom, de valamit ad. De akkoriban ez nem így volt. A királyé minden. És ezt a bölcsek tudták, és amikor adják az aranyat, ami az övék, a mirhát, a tömjént, akkor ezzel kifejezik, hogy ami a tiéd, az a miénk, ami a miénk, az a tiéd pontosabban. És ezt visszaadjuk neked, amit tőled kaptunk. És ez mind, amit csinálnak, ez egyébként Izraelben egy elítélt dolog. És a folyamat, amin végigmennek, az hasonlít ahhoz, amin mi is vagy végigmentünk már, vagy éppen amilyen úton vagyunk a hit útján Isten felé, vagy pedig majd leszünk, amikor végre már elindulunk, testvérek. Szóval ők olyan dolgokat tesznek egyébként, amik távol vannak az Isten dolgaitól. Ez olyan, mint amikor ide valaki bejön ismeretlenül, és nem tudja, hogy mi a szokás, és nem tudja, hogy kell köszönni, hova kell állni, hova kell ülni, mi itt a szabály. Sokakat éppen ez frusztrál, hogy nem megyek templomba, mert nem tudom, hogy kell viselkedni. Idegen vagyok én ettől az egésztől, és így vannak ezek a bölcsek is. De a szívükben van egy őszinte keresés. És aztán van egy félelem bennük, hogy van Isten a mennyben, és az az Isten nem csak, hogy Isten, hanem ő neki van hatása az én életemre, sőt, király számomra, és ezért én oda megyek, áldozatot hozok, és oda teszem azt, ami az enyém, és örvendek annak, hogy megszületett az én megváltom. Ilyen a hit útja is, hogy végre megérkeznek Jézushoz, és ott örvendenek. És milyen kevesen vannak az ilyenek. Megint aláhúzom a tegnapi üzenetet, hogy 3 vannak, 4, 5 a pásztorokkal, még néhányan, akik örvendenek ennek az eseménynek. De az egész Jeruzsálem, tudjátok, hány ezeren laktak Jeruzsálemben? Az mind nyugtalankodott, és félt. Tehát kevesen vannak, akik végig mennek ezen az úton.
És mégis ez a kevés ember felismeri az Úr érkezését, és tisztán ismeri ezt meg. És akinek ő király, azok áldoznak is neki. Ugye követik ezt a protokollt, amit korábban olvasunk a Bibliában, amikor Sába királynője érkezik, vagy az etióp kincstárnő később az apostolok cselekedeteiben. Végigmegy azon a protokollon, ami a királynak jár, és lám nem Heródeshez mennek, hanem Jézus Krisztushoz. Ő a király. És milyen érdekes Máté evangéliumában, ami elsősorban a zsidó testvérekhez szól, mégiscsak a pogányok kerülnek előtérbe már most itt az elején. Hogy vannak olyanok, akik olyan távolról jönnek, és mégis elérkeznek Krisztushoz, mert a szívükben őszinte keresés van. És ezek a királyok valójában nem királyok, bölcsek talán, hanem egyszerű emberek, akik hosszú utat tesznek meg azért, hogy találkozzanak a megváltóval. Akik más kultúrából jönnek, távolról jönnek, nem ismerik a szokásokat, de valamit felismernek, valamilyen vágy van a szívükben, de jó lenne beszélgetni velük, majd odafenn a mennyben megkérdezzük őket, hogy mégis miért indultatok el? Csak a csillag miatt? Ezért, testvérem, ha te azt érzed, hogy a kereszténység, a Jézus Krisztus követése az olyan távol áll tőled kulturálisan. Nem így lettem nevelve. Sose jártam templomba. Nem tudom, hogy kell viselkedni. Nem láttam jó mintát. Ezek nem jó kifogások. Illetve ezek csak kifogások. Mert ezek a királyok, ezek elindultak távolról, mert érezték, hogy van egy király, aki náluk sokkal hatalmasabb. És akik közel vagytok Istenhez, akik itt vagytok már a lábánál, ne higgyétek, hogy az őszinte keresés nélkül el lehet jutni a királyhoz. Mert úgy tűnik, hogy csak-csak visszafurakodik a régi király az életünkbe. És az nem jelent sokat, hogy ott vagy közel Betlehemhez, attól még nem biztos, hogy megtalálod a királyt. A szív és a keresés a lényeg. Mert aki keresi, az meg fogja találni. Ezek a bölcsek olyan úton keresték és találták meg a királyt, ami nem volt konvencionális, nem így lehetett eljutni az Istenhez akkoriban. Hát be kellett volna menni a templomba, áldozatot bemutatni, hosszú évekig csinálni a kultuszt. Ez volt a módja. Szerintetek Istennek nincsen hatalma ma arra, hogy úgy juttasson el embereket önmagához, ahogy ő akar? Talán azt hiszitek, hogy csak a mi szertartásaink, kegyességünk és módszereink és szokásaink szerint tudnak emberek eljutni Istenhez. Talán azt gondoljuk önzésünkben és királyságunkban, hogy az, ahogy én tértem meg, úgy kell a másiknak is megtérni. Isten nem ezt nézi, nem a módszert nézi, nem az utat nézi, hanem ami a szívünkben van, az a vágy, az a keresés. Kétféleképpen lehet Istenhez állni, és ezzel fejezem be, ahogy Heródes, közönnyel, elutasítással, úgy, mint pogány, de úgy is, mint keresztény, el lehet ide jutni már megtért életünk után is, hogy nekem már újat nem tud Isten mondani, mindenen túl vagyok, vagy pedig azzal a kereséssel és leborulással, amivel a bölcsek érkeznek távolról. A kérdés az, hogy melyikek vagyunk. És ez teljesen független attól, hogy mióta ülünk a templomban, meg vagyunk-e keresztelve, vagy lekonfirmáltunk-e. Mert Jézus azt mondja, hogy aki keres engem, az megtalál. Ő mondja az ige, hogy
megtalálható vagyok, elérhető vagyok, aki őszinte szívvel keres engem. De meg is fordíthatom, és erről is volt szó az adventben, hogy kopogtat az Isten a szíved ajtaján, és aki azt megnyitja, oda bemegy. De ez a nyitás, vagy az a keresés, ez mind valami aktív dolog a mi részünkről. Enélkül nem találkozunk a királlyal, és nem lesz trónfosztás az életünkben. Talán azt gondoljuk, azért is féltjük a királyságunkat, mert azt gondoljuk, hogy Jézus nem lenne olyan jó király az életünkben, mint mi vagyunk. Erre csak annyit mondok, hogy de jobb király. Tapasztalatból mondom, mert mi lehet, hogy fel tudunk költözni szépen, és lehet, hogy el tudjuk játszani az uralkodásnak a dolgait, hogy hogyan kell, de már a gyerekem is el tud játszani vezérigazgatót, és úgy ül a székben, mint hogyha ő lenne az. És talán Isten is kicsit így tekint ránk, amikor azt gondoljuk, hogy jó, már mi mindent tudunk. Isten az alázatos szívűekhez érkezik meg. Amen. Hajtsuk meg fejünket egy percnyi csendben, és most öntsük ki a szívünket Istennek, hogy melyikek is vagyunk, ki a király a mi életünkben. És akinek a szívében van imádság hangosan is kimondva, az bátran tegye meg, felszabadítunk erre mindenkit, és majd együtt is közösen is imádkozunk. Uram, drága jó Istenem, én áldalak és vigasztalak téged. És most így az ige hirdetés kapcsán hálát adok neked azért, hogy adsz vágyat a szívembe, a közeledbe lenni, megismerni téged. Ámen. Amen. Úr Jézus, nehéz nekünk elfogadni azt, hogy Te király vagy, és nem miniszterelnök, vagy tanár, vagy tanácsadó. Sokkal inkább szeretünk Téged barátnak gondolni, az is vagy, de Te nem csak az vagy, hanem bíró vagy, legfőbb főpap és király is. És ezt az oldaladat, ezt a szerepedet, ezt szeretjük elnyomni magunkban, mert a többi az úgy elmegy, mert elfogadsz, sőt, megmentesz bennünket a gonosztól és a bűneinktől, megszabadítasz, hiszen Te vagy a megváltó is. Te, mint király, bajos vagy az életünkben. Nehéz nekünk a tekintélyt elfogadni. Elméletben igen, de a mindennapokban, amikor dönteni kell, akkor azt gondoljuk, hogy a király úgyse látja, a palota valamelyik szobájában meg lehet tenni, amit akarunk, pedig minden a tiéd. Te mindent látsz, mindent tudsz, semmi nem marad rejtve előtted,
Ha világi királyok elől el is lehet bújni, te előled biztosan nem. És megvalljuk előtted, Urunk, hogy féltjük a saját királyságunkat, és a saját uralmunkat és birodalmunkat, amit magunknak építünk, hát ha átvisz bennünket a halálon, és majd túlélhetjük a halált. De egyszer csak véget ér az élet, és le kell kászálódni a trónról. Urunk, szeretnénk ezt megtenni előbb, mintsem az utolsó pillanat. És Urunk, hogyha ezt már megtettünk, akkor is kérünk, hogy könyörülj rajtunk, mert talán azt gondoljuk, hogy mi a király bizalmasai vagyunk, és azt teszünk már, amit akarunk. Nekünk van valami kis szabadságunk, ami igaz is, hiszen te végtelen szabadságot adsz a jóra, de bocsáss meg, amikor a veled való kapcsolatunkat kihasználjuk, és visszaélünk azzal, hogy a király a barátunk. Bocsáss meg a te népednek, hogy nem a királyt magasztalja, hanem inkább rombolja az ő dicsőségét. Keresünk téged, Urunk, és hisszük, hogy ha valóban keresünk, akkor meg is találunk, mert nem vagy távol egyikünktől sem. Hiszen azt ígérted a te követeiden keresztül, hogy miénk ez az ígéret és a gyermekeinké. Hogy a lelked ajándékai a miénk lesznek, és dicsőíthetünk téged az életünkkel. Kérünk téged, hogy ez legyen valóság. Hálásak vagyunk mindenért, az elmúlt napokért. Köszönjük, amikor rácsodálkozhattunk dolgokra, a gyermekeinkre, a kegyelmedre. Köszönjük, amikor a világosság fény lett a sötétségben. És kérünk téged, hogy ez hadd maradjon így, sőt, jobb legyen, hogy ez fejlődjön, hogy ez változzon, hogy egyre közelebb kerüljünk hozzád. Imádkozunk a betegeinkért, mert sok van közöttünk is, és otthon is sokan otthon maradtak, mert betegek vagy baleset érte őket, könyörülj rajtuk. Áld meg őket, légy velük otthonukban is. Imádkozunk azokért, akiknek gyászolniuk kell ilyenkor az ünnepekben, és most úgy ülnek otthon, hogy már nincs velük ott az a szeretett családtag, aki tavaly ott volt, akivel még tavaly együtt ünnepelték a te születésedet, de most már ő nincs. Mennyei királyunk, te töltsd be az űrt a szívükben. Imádkozunk azért a lelkész testvérünkért, akinek a gyermeke most nagyon beteg lett, és kórházban kellett tölteniük édesanyjával a karácsony napjait. Áld meg őket. Könyörülünk azokon a testvéreken, akik egyedül vannak karácsonykor, akiknek nincs látogatójuk. Látogasd meg őket lelked által. És imádkozunk a ránk következő időkért. Urunk, te tudod, hogy mit mérsz ránk, és mit készítettél el nekünk. Cselekedj velünk hatalmasan, mennyei király. Amen. Álljunk fel, és így mondjuk el az Úr Jézustól tanult imádságot. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tied az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Foglaljuk el helyünket, és röviden hirdetem, hogy ugye ránk következő héten már nem lesznek alkalmaink, illetve csak vasárnap,
31-én fél 10-re hívunk és várunk mindenkit szeretettel családi istentiszteletre, amin után egy közös ebédet szeretnénk, egy közös beszélgetést, és egy ebédet szeretnénk együtt elkölteni. A beszélgetésen hát tehát az óévvel kapcsolatos hálaadásaink, esetleg bűnbánatunk lesz a előtérben, hogy mi az, amit másképp kellett volna, amit bánunk, mi az, amiért hálát adunk, egy kis összegzésre, beszélgetésre jöjjünk össze a rövid áhítat után. Ahányan leszünk, annyian tartjuk ezt meg, tehát gyertek bátran, és aki jön, kérem, hogy egy kis harapnivalót is hozzon, aszerint, ahogy hát ebédelni szoktunk. Nem kell túl gondolni, sem most nem lesz rendelve semmi, viszont kérlek benneteket, hogy hozzatok lehetőségeitekhez és időtökhöz mérten kis harapnivalót, hogy így együtt, ilyen módon is együtt lehessünk. Hirdetem, hogy január 1-én, hétfői napon lesz istentisztelet, délután 3 órakor. Kérlek benneteket, hogy lehetőség szerint ezt hirdessük. Már ugyan az elmúlt években is így volt, de elképzelhető, hogy vannak olyan testvérek, akik nem annyira rég járnak, és hogy nem tudják, hogy itt hogy szoktuk, beszéljünk erről, vagy hívjuk fel egymást ezzel kapcsolatban. Szeretném a szívetekre helyezni azokat az embereket, akik esetleg egyedül vannak az ünnepekben. Tudtok szomszédról, barátról, ismerősről, idősebbről, fiatalabbról, látogassátok meg. Általában nem kell sok, egy telefon, csak példakép mondom, hogy van egy lelkésztestvérem, aki most egyedül maradt az ünnepben. Egy telefon alatt elintéztük, hogy ma délután meglátogat bennünket, eljön hozzánk egy rövid vendégségre, és beszélgetünk. Nincs ennek semmi, tehát nem kell erre készülni, nem kell ezt külön megszervezni igazán, hanem tényleg csak ennyit kell tenni. Hadd fényeskedjünk így a sötétben, és köszönöm, aki ezt már megtette, hálásak vagyunk ezért, hogyha így is gyakorolhattuk a békéltetésnek a szolgálatát végezhettük, vagy ilyen módon küldetésben voltunk már eddig is. Hirdetem az adakozást, és azt, hogy majd vasárnap a népmozgalmi adatokat is el fogom mondani, óévben és új évben is, az elmúlt évnek a statisztikáit, egyházunk rendje és szokása szerint. Akit ez különösen érdekel, vagy akit csak ez érdekel, annak most lesz erre lehetőség, hogy ezt meghallgassa. Egyébként bármikor állunk rendelkezésre ezzel kapcsolatban. Záróénekünket keressük ki, amelyik azért egy kicsit jobban ismert. 464-es a régi feketében, 726-os az új kék énekeskönyvben. Jöjj királyom Jézusom, az ige üzenetéhez kapcsolódva. 464 a régi feketében, 726 az új kék énekeskönyvünkben. Mindegyik versével énekeljük ezt az éneket. Jöjj királyom, Jézusom, szívem íme megnyitom, a gonosztól óvd meg ne roncson engemet, véreddel, melyel kifolyt, most le rólam, ami volt, élet útját megmutasd, én meg nem találom azt. Gyógyítsd meg sok nyavajám,
enyhít szívem bánatán, kétség gond hagy ötrenek, biztosnád száll hitemhet. Van hatalmad rá, tudom, mivel édes Jézusom, hit, remény és szeretet töltse be a szívemet. A keresztet te adod, adj hozzá alázatot, hordjam olyan csendesen, mint egykor te, mesterem. Majd, ha véget ér a harc, s megpihentetni akarsz, megragadom jobbodat, s mennyországod befogad. Fennállva fogadjuk Isten áldását. Istennek népe, ti pedig vigyázzatok magatokra, mert bíróságoknak adnak át titeket, zsinagógákban vernek meg, helytartók és királyok elé állítanak, én értem, tanúbizonyságul nekik. Előbb azonban minden nép között hirdetni kell az evangéliumot. Amen. Hajlékodból eltávoznak. Atyám, arra kérlek, hogy lehessek megtartója a te szent igédnek. Amen. Áldás, békesség, további áldott ünnepet, mindenki vigyázzon magára, viszontlátásra.